Köszöntöm a kedves nézőket! Én Krisztián vagyok, és jöjjön a fűrész folytatása, azaz Krisztapácban 9. rész. Ugye az előző részt, azaz a 8-at ott fejeztük be, hogy kinyitottam egy kis ládikot, és sajnos felrobbant, ott meg is haltunk. Erről most nem tudom miért, de a hupikék törpikék jutott az eszembe, hogy ott is volt egy ilyen törp. Mindig odaadta valakinek a ládikot, és mindig felrobbant. Na, az a helyzet, hogy visszatette a játék egy ilyen... nem is tudom, szobaféleségbe, és fogalmam sincs, hogy merre kell menni, mert igazániból nem itt kellett volna, hogy legyünk. Itt van egy ajtó. Ott haltunk meg. Aha, ott haltunk meg. Jó, egy picivel tett csak vissza a játék, akkor itt valahol elméletileg ki tudunk menni. Igen, itt kellett kimennünk. Itt lemászunk hamar létrán, összeverjük azt a hülye gyereket, és akkor már ugyanott folytatjuk, ahol az előzőt abba hagytuk. Gyere, gyere, itt vagyok mögötted. Még megmentem a csávókát. Húnak baseball ütője van. Hamar ráütök egyet, egy megvan, és jött a következő. Azaz, Krisztián, még egy ütés, és meg is hal. Fantasztikus, jajajajaj. Közben majdnem legyújtott az a vadállat onnan föntről a tetőről, honnan dobálja, hogy ott van a... Na mindjárt azért felmászunk, ha jól emlékszem itt lenn nem volt semmi, mert azt már körbejártuk. Vagy azóta egyszer már meghaltunk? Júj, ez elég közel volt. Ha mondó vagyok, hogy menjünk be ide a tető alá. Nem emlékszem, hogy ezeket itt már körbejártunk, megnéztünk-e mindent. Ott a ládákkal kellett valamit csinálni, hogyha jól tudom. Ha ott van egy csapda, az ilyen csapdákat jól lenne kikapcsolgatnánk. Oké, ezt elméletileg kikapcsoltuk. Itt láttam egy másik csapdát valahol. Oké, azt is hatástalanítottuk. Esnek szépen végignézzük az összeset. Majd eldobunk egy ilyen robbanószert oda a tetőre. Robbanószert, Krisztián, Molotov koktél. Csak az a kérdés, hogy melyiket tudom eldobni. Ho-ho-ho-ho! Az elég közel volt, azt kell, hogy mondjam. Na, jaj, nehogy, nehogy! Hú, itt volt valami. Az anyád az öngyújtó, hülye vagy? Nem kell az öngyújtó. Na jó, most akkor visszajövünk ide, és akkor megnézzük, hogy mivel tudunk átváltani. Igen, alakulunk, de nekünk nem ez kell. Nekünk nem ez kell. Hát? Aha, most megvan. Most megvan! Na, akkor ezt fel is hajítjuk szépen a tetőre. Hol van oda? Oda kéne feldobni. Na, dobját, Krisztiánka! És nem jó! És úgy fest, hogy nem jó! Próbáljuk meg még egyszer! Nincsen több! Elméletileg lehet, hogy el is fogyott. Hoppá. Ne stresszelj, ne stresszelj. Felveszünk. És oda feldobjuk. Nem dobja fel. Valamiért nem dobja fel. Pedig elméletileg felvettem. Felvettem. Ja nem, ezzel csak ütök, ha jól látom. Valamivel azt egy másik gomba elő kéne vennem, csak még nem tudom, hogy mivel. Nem tudom, hogy mivel. Van valami irányítás, beállítások. Nem látok, nem látok semmilyen beállítást, amivel fel tudnám oda dobni. Ez egy jó kérdés, hogy mivel lehet. Jó, vegyük fel azt a baseball ütőt, és akkor nézzük is meg ezeket a ládákat. Ugye az előző részben ezt nyitottam ki, ami felrobbant. Apa, itt volt valami megint. Nem merem kinyitni, mert aztán mi van, ha ez is felrobban? Pedig valahol erre kellett ám tovább menned, Krisztiánka. Itt nem volt semmi. Ja. Menjünk le ide, még egyszer nézzük meg, hogy erre voltunk-e már, de szerintem nem. Vagy voltunk? Ja igen, ezt nem lehetett kinyitni. Itt is van egy. Fel is vettük. Az ütőt meg ilyenkor eldobtuk. Aha, jó, most eldobtam. Ügyes voltál, Krisztián, akkor lehet, hogy az eddigieknél is eldobáltad őket. Nem akarom ezeket a ládikókat kinyitni, mert ugye meghalok. Nézzük meg, hogy az összes robban. Igen, úgy fest, hogy az összes felrobban sajnos. Na mindegy, hamar vissza is jövünk, akkor ide nem kell bánkodni. Na már itt is vagyok ismételten, megöltem ezt a két hülye gyereket itt, kicsit körülnéztem az udvaron, de igazándiból nem találtam semmit. Itt látom ezeket a ládikákat, de az összes szerintem fel fog robbanni, tehát eddig nagyon rossz nyomon járok. Ezeket átvizsgáltam. Ennyi van egy szög. Te, szögge ott alul be tudtunk volna menni azon a lenti ajtón, nem? Szerintem de. Lehet, hogy megvan a megoldás. Úgy fest, hogy erre kell lemennünk, elméletileg, vagy legalábbis bízok benne. Igen, és akkor itt már be is fogunk tudni menni. Na ezt hamar ki is nyitom akkor ezt az ajtót. Ezt oda, azt oda, az ott jó. És nem jó. Francba. Akkor tekerünk rajta még egyet. És már benn is vagyunk, már nyithatjuk kis ki az ajtót. Elő a zseblámpánkat. Hú, eléggé sötét van, nem látok semmit. Lehet, hogy a zseblámpánk le fog menőni. Bízok benne, hogy nincs a játékban ilyen.
De elméletileg itt nincs semmi. Jó, akkor felesleges is volt ide lejönnünk. Menjünk is itt szépen vissza a lépcsőn. És akkor most mit csináljak? Mert fogalmam sincs, hogy mit kell csinálni. Itt volt valahol egy csapda, igaz, Krisztián? Ja, ott van a... Hoppá! Hú, az eléggé... Itt volt valami, hogy felvesztem. Ja, az ásot tudtam volna felvenni. Na mindegy. Felvettük, ezt hatástalanítottuk. És akkor lesz itt is valahol egy hatástalanítani való. Itt van-e? Oké, remek. És ezen az ajtón kéne elméletileg bemennünk, de nincsen kulcsunk. Öngyújtó az nekem, nem kell? Hol van a megoldás? Hol van a megoldás? Hát ezeket nem akarom felvenni, se kinyitni. Itt volt valami átkutat. Hoppá! Megvan a kulcs! Ez az, megvan a kulcs! És akkor már mehetünk is be azon a nagy ajtón! Nehogy eltalálj, nehogy eltalálj! Nem! Jó. Úgy fest, hogy meg is jöttünk. Itt már mehetünk is be ezen az ajtón elméletileg. Ezt hamar becsukjuk mögöttünk, hogy nehogy bejöjjön valami. El is reteszeljük. Fantasztikus, és akkor már mehetünk is tovább. Csapdát nem látok. Sok választásom nincs. Elméletileg erre kell bejönnöm. Oké, ezt becsukjuk magunk mögött. Erre teszeltük. Barikád? Most akkor valószínű sokan fognak jönni, majd el kell magamat reteszelni? Vagyis barikádozni? Ezeket hamar átvizsgáljuk. Itt volt valami. Hú, mennyi minden volt abba. Itt egy újabb elemlámpa, felvesszük ezt. Hát, ha erősebben világít. Lehet, hogy erősebben világít, vagy pedig csak bebeszélem saját magamnak. Majd kiderül. Jó, itt nincsen semmi. És mi ez a kábel itt? Jó, menjünk ezzel a kábel után. Ezt becsukjuk magunk mögött, mondom, magunk mögött, nem ott, ahol még át sem megyünk, most csuk be! Nagyon ügyes vagy! megy az idő, gondok vannak, merre menjünk! Óriási gondok vannak, menjünk el erre elsőnek, nézzünk körül, hát ha találunk valamit. Aha, tuti, hogy jó felé jöttünk, mivel itt el is volt torlaszóva az egész út. Biztosíték, találtunk egy biztosítékot. Abban nincsen semmi, és elméletileg erre sincsen több minden, több dolog. Menjünk be ezen az ajtón. Hármas! Ott egy dobozfejű! Azt kell valószínű kiengedni? Elméletileg igen, őt kell kiengedni. Vegyük elő a baseball ötönket, és most jönni fog. Elméletileg itt fog jönni. Igen, és már itt is van, üssük. Nekünk kell az elsőt bevinni. Nem tudjuk az elsőt bevinni. A franc egye meg. Hát ez nem igaz. Most egyet belőtt. Nem, hát meg fog ölni. Hát mi van itt, emberek? Hát nem hiszem el. Csuk már vissza. Csuk be. Nem tudom bezárni. Hát megöl. Hát ez meg fog ölni. Meg fog ölni, menj már innen, na végre egyet belöntöttünk, és nem fogom tudni megölni. Hát mi van itt? Hát nyomom azt a gombot, amit nyomni kell. Jó, és most megöltük elméletileg. Hú, ez eléggé necces volt, vegyük is vissza az ásunkat. Oké? És akkor merre megyünk tovább? Lehet, hogy majd erre kell bemenni. Hú, de kevés az életem. Jó, itt nem tudok elmenni, mert ez zárva van. Itt kell bemenni. Nem, kell a kód. Hát nem igaz, hogy kell kód. Tuti, hogy itt lesz benne, ahol ezt a marhát kiengedtem. Itt van. 838? Úristen, milyen hamar rájöttünk, és akkor már jövünk is ide, hamar 838. 830. Nem 838 volt. De 838, hú. És mit, még itt nincsen vége? És még nincsen vége? Pedig azt hittem, hogy megúszhatjuk. 4-es. 3-as, 2-es, 1-es, 3-as, átkutat, arra nem tudunk tovább menni, akkor értelemszerűen erre megyünk tovább, de itt meg nem tudunk kimenni. Hát nem hiszem el, itt már nincs több bomba. Pedig itt még megy az idő. Nem, meg fogunk halni, 14 másodpercünk maradt. Nem tudunk bebújni sehol, ennyi volt. Nem, hát nem halhatok meg, hát itt nem tudunk tovább menni, de kell egy kulcs majd. Hát ha itt meghalok, agyvérzést kapok. Hama töltünk életet. Na. Oké. Hú, kicsit beparáztam, de úgy fest, hogy túllétük. Keresem meg a következő nyomot, azaz egy kulcsot kéne majd keresnem. Hát erre értelemszerűen már nem fogunk tovább menni, hanem erre megyünk. Itt be. Ezt itt kinyitom. Oké, mindjárt át is férünk még egy picit. Nagyszerű, és itt akár már át is mehetünk. Megnyomom az egyest, és már át is kusszantunk itt a falon. Nagyon jók vagyunk eddig. Aha, majd abba a WC-be kell belenyúlnom. Ezt a feladatot soha nem értettem amúgy.
Hát ennyi, ennyi ez a feladat, soha nem értettem. Belenyúl és meg kell nyomni csak az egyest, és ennyi. Nem fogsz itt tudni meghalni, mert itt komolyan mondom, lehetetlen meghalni, itt nem lehet meghalni. Benyúlsz és megnyomod az egyest, és vége. Ha? Jó, akkor erre kell tovább menni, meg is van a kulcsa, és akkor itt már mehetek is. Lefelé? Ne, nem akarok lefelé menni. Nem akarok lefelé menni, miért kell lefelé mennünk? Így a kamerát mindig előrébb vesszük majd a kanyarodásoknál. Oké. Okay. Csukjuk be magunk mögött. Erre teszelni sajnos nem tudjuk. És mik ezek a hangok? Mik ezek a hangok? Jó, úgy fest, hogy elég jó helyen vagyunk. Túllétük. Ellenőrző pont. Itt volt valami. Oké. Okay. Ó. Ó, valaki néz minket, valaki néz minket! Hagyjál békén, honnan tud bejönni? Onnan is be tud jönni, illetve onnan is be tud jönni? Na, na! Parázok, parázok, para van, srácok, erre nincsen semmi, akkor csak ezen az ajtón jöhet be, igazam van? Ja. Hú, ebből félelem lesz, tuti, hogy itt lesz valahol. Nem figyeltem a feliratot, de igazán jó hidegen is hagy. Jó, úgy fest, hogy erre nincsen senki. Nem, a francokat nincs. Valaki ott van a túloldalt. Becsukjuk szépen magunk mögött. Az ajtó mögött nincsen senki. Annyira sötét van, hogy eszméletlen. Eszméletlen, hogy miért van ilyen sötét ebben a játékban. Itt végig nyomtam az egyest. És akkor elméletileg mehetek is tovább. Nem, nem mehetek tovább, mert meg kell hallgatni. Na jó, addig én is olvasom. Illetve addig piálunk. Oké, okay, már mehetünk is tovább, már nyílik is ez az ajtó. Oké. Okay. Jobbra, jobbra, ott van melletted, de el fog kapni! Most merre? Hát de azt akarja, hogy menjünk le! Azt akarja, hogy menjünk itt le, de én nem akarok lemenni, pedig le kell, ez az ajtó be fog magunk mögött majd csukodni! Ó. Oh. Nem látom, hogyan kell majd nézni. Mindegy, itt felvettük ezt a cuccot. Lehet, hogy nem kellett volna. Hoppá, ott valaki eléggé ketté szakadt. Nem lehetett valami hú, de kellemes érzés. Ha ma erre nézünk is körül. Itt van egy ajtó. Ki tudjuk nyitni. Elég nagy terület. Nézzük meg, mi van a másik ajtó mögött. Ezt is ki tudjuk nyitni. Újabb nagy terület. Nem, ez nem is olyan nagy. Megnézzük, hogy mi van az asztalba. Oké, okay, biztosítéktól kezdve volt már lenne minden. Oké, okay, itt óvatosan bemegyünk. Nem, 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 nem! Hát nem igaz! Hát nem igaz! Álljál már meg egy helybe, légy szíves! Olyan nehéz ezeket irányítani, hogy valami eszméletlen. Miért nem nyílik ki? Most hol csesztem-e? Itte. Oké, és akkor már nyílik is az ajtó. Ez picit lassabban ment, mint az eddigiek, de megoldottam. Ezt szerintem nem is kell nagyon használnunk, mert ilyet még nem is használtunk fel. Tehát édes, mindegy, felesleges. Oké, okay. Kinyitottam, de tök mindegy volt. Hol van? Ajtó persze, hogy becsukódott mögöttem. Ó. Oh. Ez itt mi a pöcs? Maradunk a lámpánál, mindenképpen. Haló, mi van? Hol hellózol? Itt vagyok kin. Ti meg ott benn, aha. Aha. Hogy neked szöges baseball ütöd van, jól van. Hagyjál békén. Itt be kell mennünk, itt már megyünk is be. Ezt bezárjuk magunk mögött. Akár el is reteszelhetnénk, nehogy az a vadállat bejöjjön mögöttünk. Ezeket átvizsgáljuk. És mi van, ha itt van benn valaki, Krisztián, és bezártad magadat vele? Csak nincs. Ez az lesz egy baseball ötönk. Sima baseball ütő. Sima baseball ütő nem kell nekem. Lehet, hogy most is az van a kezembe, sajnos nem látom, tehát hagyom is. Oké? Okay. Mit kell nyomni? Négyes? Hármas? Á, francba! Egyes, kettes, hármas. Oké, okay. Inekciós tű, az mindig jól jön.
akkor már megyünk is tovább, megyünk visszafelé. Nem, még az ásom van a kezünkbe, nem számít, az is jó. Kinyit. Atya úristen! Te Jézus Isten, hát ezt merre kéne? Ez addig jó, jó! Az valószínű így kéne, tehát akkor ezt így le is csukjuk, akkor azt arra kéne. Azt úgy arra. Az megy lefelé. Az menjen mondjuk erre. Azt oda. Azt oda. Igazán nem látom át, hogy itt oldalt mi megy. Oké. Jó, az ott remek. És meg is van! Ó, micsoda, ha ma megoldottam ezt a feladatot! Nagyon ügyes vagy, Krisztiánka, de az az ajtó még mindig zárva van! Oké, kaptunk egy újabb szöget. Ezzel a hülyével kéne majd valamit kezdeni, hogy nehogy megöljön. Már itt is volt valami, nem? Azzal nem tudok semmit csinálni. Elmegyünk erre, körülnézünk, hogy mit hagytunk el. Á, itt volt valami. Aha, itt be is fogunk tudni menni. Oké, az marad zárva. Azt kell, hogy mondjam, ez a rész eddig eléggé könnyű. Nem kell úgy parázni rajta. Csak így mászkálgattunk, vesztük fel a cuccokat. Oké, itt is bemegyünk. Itt is megnézzük, hát ha van valami. Túlságosan sötét van, alig látok valamit. De itt sincs semmi, hát miért kell ide bejönni, ahol nincsen semmi? Nyugi, te jössz, jövök. Csak te és én, na gyere! Én viszem be az elsőt, és ha én viszem be az elsőt, és megnyerem, nem jó, nem én vittem be, nem baj, a második megvan, a harmadik, és megöltünk. Fantasztikus, és akkor már mehetünk is be hozzá, nem elsőnek átvizsgáljuk, hogy mi volt nála, egy tű, oké. Ügyesek vagyunk, Krisztiánka, ügyesek vagyunk, és itt sincs semmi, na akkor mehetünk az utolsó cellába, a negyedikbe, vagy az ötödikbe, negyedik. Hello? Neked is van egy baseball ütőd? Jaj, de örülök neked! De nem mentél vele semmire, mert téged is szétütöttelek. Na mindegy, srácok, ez a videó ennyi lett volna. Ha tetszett a videó, nyomjatok egy lájkot. Köszönöm a figyelmet, sziasztok!